Oké. A pszichénk még mindig nem a legjobb. Úgyhogy nagyon megnyugtatjuk magunkat. Leszedjük a rontást. És jól meggyógyítjuk magunkat. Oké. Akkor Tarakán az utolsó emberünk, aki tud nekem adni álcát. Több idő kell, hogy észrevegyenek. Olcsóbb építkezés. Ellenség. Ez mind jól lenne, de valószínűleg ez mind 3 pontos lesz. I just remembered something, Mousy. What is it? More rat stories or history lessons? A cautionary tale. A wise mousey can always find a tasty bit of cheese, if he's smart. Amúgy. But take care that the cheese isn't poisoned or sitting in a trap. You never know what you might find. What are you talking about? Odesk, 1957. Kapow! Evil rats A were hetes stirring miért a volt pot, trying kipontozva? to stick their ugly little stouts where they shouldn't. Yes, I remember reading about that. It was a chemical explosion, right? Huge quantities of cesium-137 and strontium-90 were released into the atmosphere. Wasn't that classified? While you were reading about it, my mother had to live through it. The placid Tekka River, so beautiful this time of the year. But after the boom, so poisonous. Yes, one of many regrettable failures. No, Mousy. What you call failure, I call a deliberate plan of the Rat King. He lured the silly little mouse A patkány király még nem értem, hogy kire gondol pontosan. But it was poisoned. And the cheese you are looking for may be poisoned as well, even if it looks delicious. So be very careful, little mouse. Whenever you sense these machinations in the shadows, you can be sure that the Rat King has a part in it. I'll keep it in mind. Thanks. Neki a észbe tartjuk, na! Azt mondja, hogy képez ki. Tarakán. I was wondering if there's anything you'd like to teach me. But of course, I have been blessed with the wisdom of the great rat catcher. And I've also spent a lot of time in the zone. I can give you some pointers. Na. Az álca 2 pont. Úgy ez az ellenség megjelölés is marha jól jönne. Ez jobban kell. Fantastic. I'm ready to learn. This is a big day for you, Mousy. For today, you get to be the cat. Thanks to your PDA thingy upgrade, you can now detect those pesky NAR soldiers, shadows, and living creatures in general. I also replaced your regular battery with a more advanced one. For a while, you'll be able to run a scan more often than usual. Not but throw it away afterwards, or it will explode. Hogy mi? Whether you're out on a hunt or simply trying to avoid danger, it's pretty useful if you ask me, Mousy. Now let's do a live practice. I'll hide, and you find me. I hope you understood everything. You're such a clever Mousy after all. Close your eyes and count to 100. And no peeking. 100-ig. Hát hogyne? Na még egy kis upgrade-et tolunk rá. Úgy akkor lehet, hogy... Ez tényleg sokkal hamarabb. Ó, hát ez... Öcsém, mekkora upgrade, ez így mi a... Na jó, ez best. Well done, Mousy. Ez marha jó. See how useful this can be? Remember,
It's hunt or be Oké. hunted. Ez egy jó választás volt szerintem. That was a good effort, Mousy. Így Now bizony. you're better equipped to deal with rats. Nagyon jó. Akkor viszont mivel nincs itt Olga. Csak Lupi! Jó estéket. Elvitte a shotinkat, Olga! Jó, megkapja ezt a revolvert, Tarakán, meg ezt a páncélt, nem tudom. What's the matter, Mousy? Let me take a look at your gear. Of course, Mousy. Egy ügyesség, 2 ellenállás. De ez kell neki. Nagyon jó. Ezt még akkor ő föl van szerelve legalább. Oké. Ebbe vannak ezek a dolgok, amivel tele vagyunk, mint pap. Gomba. Hirtelen annyi, de annyi cuccom lett, hogy elképesztő. Ez revolver, ez nem ide. Ja, még ez. Meg ez. Jó. Ide. Egy el kellett használjam, mert lőttek. Ez nem kell. Ez se. Körítés 21 legyen. Hát az lehet, hogy sok. Melyikre gondolsz, Gil, az előző? Ja. Efficiency, igen, köszönöm. Ja, ezeket majd le tudom darálni, hogyha szükséges. Jó. Van a pici tároló, ahova ezeket tudjuk letenni. Jó, ebből tele vagyok. Leraktam. Az oda mehet. Konkrétan nem tudok mit csinálni a kajával, annyi van. Azon gondolkodom, hogy ezeket áthelyezem, mert nem látom át annyira, mint szeretném a dolgokat. Így, és akkor van helyem közte. Van 3 Chernobylitünk, 1 emlék megváltoztatására. Arra emlékszem, hogy szimplán átélni az emléket, ahhoz is kell a Csernobylit. De gondolom nem árt, hogyha van, úgyhogy valószínűleg gyártunk mindenképpen. 3, kell még egy égő. Ez a dodge mechanika marhára nem tetszik ebben a játékban nekem. Na itt csinálunk egy ilyet, meg kell, és akkor ebből kéne 3-at gyártani. Ez ki? Oh. Na, megnézzük. Nem árt, ha van. Már van 6, tehát ez 2-re elég. Oké. Gyűjtsük össze a dolgokat innen.
Nem tudom, akarok-e bármit craftolni. Lehet, hogy inkább akkor elmennék Olgáért, mert nem igen van itt. És akkor hagyjuk, hogy... ezt át kell gondolni, ugye? Vagy az van, hogy megöljük Kosztját, vagy elengedjük. Ha megöljük, annak örülni fog Olivier, viszont el kell mondanunk Olgának, hogy mi öltük meg. Elengedhetjük Kosztját, bocsánat. Az nem emlékszem, hogy volt-e bármi hatással Olivierre, de valószínűleg nem fog neki örülni. Viszont nem mi fogjuk akkor értelemszerűen megölni Kosztját, hanem csak megtaláljuk a hulláját a cellában. Én nem mondom, hogy engedjük el, és akkor kvázi Igor tudja mosni kezeit. Ez az elmélet. Aztán meglátjuk. Igor, it's not the end. I won't let it end like this. Go, die, fade, portal, help, die, Igor. Ó, de hogy él... Bazzeg, Gil, ez jogos. Csak azt mondja nekem a játék, hogy túl sokszor halok. Oké. Tényleg, és hogy így elfelejtettük, újra át kell éljem. Bakker. Erre nem gondoltam. Hogy lehet újra átélni? Ugye ez lett elfelejtve. De hát itt az emléke. You reached the supplies, but someone else got there first. Will you let him take the food, or will you kill him and keep it for yourself? Igen. Fel tudom oldani. És akkor ez meg egy meg nem válaszolt dolgot fog eredményezni. You reached the supplies, but someone else got there first. You let him take the food and leave. Ezt igazából nem elfelejtésnek érzem, hanem inkább csak elfojtásnak, hogy ilyen nem történt. Na, változtassuk meg. Let's rearrange the timeline, Igor. Hey, don't hurt me. I'm unarmed. Hands where I can see them. I take it you're the traitor everyone's so anxious to find. What? Where did you get that? I'm no traitor. I was never even with the Csak az NAR. Oliviernek You'll nem have to fog be a lot örülni. more convincing than that. Those spooks really want to find you. De nagyon sok Faces all minden over the radio. meg tetszik neki, úgyhogy All right. I used to trade with some of the grunts nem fogja sometimes. megérezni. But those knuckleheads got confused about how trading works. Így van, They kaptuk tried to rip me kaját. off. And And what? one thing led to another, and you understand. I took a few little items to balance the account. Obviously, they didn't want the brass to find out about their little side hustle, so they cooked up this yarn about a traitor. Interesting. Yeah, but not nearly as interesting as you, my friend. You're new to the zone, right? You've been staying in Mikhail's warehouse. I wonder what you're up to. How did you know that? I need to go now. They're probably worried about me. Who's they? Sorry, I can't tell you that. Please step aside. I'm going now. Sorry, but I don't like your story. Why don't you tell me who you really are? And let's take a little look-see in your bag while we're at it. Who I am is none of your bloody business, and I'm not showing you shit. We're both in a tough spot here. Maybe you're just a hustler or
Maybe you're a spy. I can't just let you walk away. Yeah, looks like we're in a bind, all right. Ball's in your court, asshole. Nem értem, hogy tud... Tehát hogy van eszébe így beszélni egy olyan emberrel, fegyvertelenül, aki egy sörétes puskát szegez rá, és van kés nála. Ó, nem kell hozzá Chernobylite kristály, hogy megtartsuk a korábbit és feloldjuk. Hát ez nagyon jó. Just another stalker trying to make it in the zone, eh? You're free to go. Yeah, whatever. Olivier nem fogja szeretni, nem baj. És akkor ezt feloldjuk. Ja, hogy mindenképp You ezt. successfully brought the food back, but we're unsure if you could tell Olga about Kostya. Perhaps you could have asked her to join you? Would you have done it differently if you had the chance? Feloldom. Azt mondja, néhány társad új véleménnyel szolgál a múltbeli döntése. Új véleménnyel. Láttam máshol sárga kristályt, akkor azt még nem néztem meg. Itt ez volt, ez sárga. While searching Tarakan's hideout, you disarmed his traps, leaving the place vulnerable to the NAR. Ja, mert hogy Tarakanra van hatással még pluszba. Because of that fear, you decided not to rearm the traps. De hogy nem izgatja Tarakant? Akkor miért sárga? Engem nem zavar. Az már annál inkább, hogy Olga még nincs itt, úgyhogy legyünk rajta. Mármint, hogy megtörténjen, nem Olgán. De ez is az egyik fehér, másik sárga. Kostya. He was captured and held prisoner by the NAR. He asked you to release him, but you hesitated, wanting more time to think it through. You left him to rot in jail. Ez lehet, Gil, ez is lehet. Na várjál, most nem figyeltem, van két emlék, az egyik fehér, az egyik másik sárga. You Ez az. successfully brought the food back, but weren't sure whether you should tell Olga about Kostya or not. You asked her to join you, and Olga agreed. Tarakan nem ért egyet a döntéssel, Mihály nem ért egyet a döntéssel. Ja, az, hogy nem mondtam el neki, hogy találkoztam vele? You met Kostya. He was captured and held prisoner by the NAR. He asked you to release him, but you hesitated, wanting more time to think it through. You left him to rot in jail. Ezt hogy tudom megváltoztatni? What? Na ezt változtassuk meg? Mi ez? Let's rearrange the timeline, Igor. Let me out and let's get back to Olga. I'll make sure Jó, hogy you ez get nem the credit for történt. retrieving the food. This guy's sketchy and gives me a weird vibe. Let's leave him here. If he's as skilled as he says he is, he can make it back on his own. Ó, ez meg Saskónak nem tetszik. Így viszont a Saskónak nem fog tetszeni. Saskóval akkor semlegesbe leszek. Azt hiszem egy emlék van az, ami neki tetszik. Mindenképpen szabadítsuk ki. Vagy hát ha elengedem, lehet, hogy nem fog Olga csatlakozni. Na várjál. Szerencsére van 6 Chernobylite-om. Úgyhogy meg tudjuk nézni mind a két esetőséget. All right, you're free. Head back to the camp. Thanks. I'll put a good word in for you. Oké. Kiengedtük. Saskónak nem fog tetszeni. Oké. És akkor most van két piros. You successfully brought the food back, Igen. but weren't sure whether you should tell Olga about Kostya or not. You asked her to join you, and Olga agreed. What? Ez miért lett piros? Ugyanaz volt eddig is.
Kostya asked you to give him food for the Samoshils so he could incapacitate Matvey and run the village differently. You felt his plan was unacceptable and refused. Ilyen nem történt. Na, ezt hallgassuk meg még egyszer. Kostya asked you to give him food for the Samoshils so he could incapacitate Matvey and run the village differently. You felt his plan was unacceptable and refused. Okay. Let's rearrange some pieces on the space-time chessboard, Igor. You have the supplies, right? Let me take them off your hands. Thanks. What? Those are some balls you've got there. I really need you to hand them over. I'll give them right back to Olga, promise. Either you tell me what is this all about, or I'm not giving you shit. All right. Look, I've been trying to help these people for years. Show them how to run this place better, organize themselves, and whatnot. Go on. Jó helyet. Oké, jó But helyet. for some reason, they don't trust me. They only listen to Olga and that old coot Matvey. Don't get me wrong, I love Olga. I love all of them. They're my family, and I live to protect them, even when it's against their wishes. Maybe they don't trust you because you're a lying sack of shit. What do you want with the supplies? Matvey needs to learn his place. He's reckless, makes decisions that could get us all killed. His reign of terror has to be stopped. I'm going to spike his food. Just give him a little something to make him a bit more, docile. Then I can make some changes around here, and Olga will finally see reason. She's under Matvey's influence. It has to stop. Well, that's... well, I don't know what to say. So this is all about your personal vendetta? I'm a doctor, as you know. I'll be very careful with the dosage. It won't do any real harm, trust me. This will benefit everyone. If you help me with this, you'll always find support here. Whatever you need, I'll get it for you. Before I make up my mind, I need you to come clean about one more thing. Did you steal the supplies yourself to orchestrate this plan? Yes. Yes, I did. But only because of how much I care about this place. I'm willing to do the hard thing to save everyone. I trust that you can see this and will make the right call. You know you need allies in a place like this. Trust in the great rat-catcher's wisdom. Sometimes he guides us to serendipitous situations just like this one, Mousy. This Matvey. I've known him for a long time, and I don't trust him. He may even be an unwilling vessel for the Rat King's wrath. A taste of rat poison is just what he needs. Érdekes. All right, I'll play your game. Here's the food. Just make sure nobody gets hurt. But remember, you owe me big time. I'll be asking you to return the favor sometime És soon. tehát, hogy ezzel tudom megkérni, hogy engedje el You've got Olgát. my eternal gratitude. Tipre. Jó. Kostya asked you to give him food for the Samoshils so he could incapacitate Matvey and run the village differently. Megtettük. You thought he had a valid point and agreed to his Így plan. van. És ez nem hat negatívan Tarakánra. Oké. You met Kostya. He was captured and held prisoner by the NAR. Igen. He asked you to release him immediately, and although you initially hesitated, you eventually freed him. Igen. Saskónak nem tetszik. Jó. You successfully brought the food back, but Igen. weren't sure whether you should tell Olga about Kostya or not. You asked her to join you, and Olga agreed. Viszont itt már nincs az, hogy ez bárkinek nem tetszene. Are you ready to readjust the timeline, Igor? I Ahogyne. retrieved your supplies. Thank you for saving Kostya. It can be difficult, but he's family. If you need anything at all, you know where to find me. How about joining forces? Jó. Your people seem to have everything under Ez control a here. kérdés, hogy I could use nála someone lesznek with a your skills cuccaim. and drive.
And I could use someone who knows so much about NAR technology. Yeah, I think Matvey can take care of things on his own for a while. Lead the way. I'll open a portal for you. Just don't freak out, okay? Jó. Tehát, akkor emetleg visszaszereztük Olgát. Derekánnal nem vagyunk jóban. El kell pusztítanunk a radart. Érdekesek ezek a szövevények, na. Mert még a dugaradart meg kell nézni, hogy mi történik. Mondjuk ezt meg lehetne nézni, csak már nincsen Chernobylite-em. Hogy itt vissza élesítjük a csapdát, hogy az derekánnak tetszik-e. Illetve, hogyha a radart leromboljuk, az is megváltoztatja a nézőpontját. Mert most derekánnal nem vagyunk jóban. Ez a... Derekan was apprehended by the NAR, and you saved him from certain death. When you asked, he was glad to join your team. Visszautasíthatnám azt, hogy legyen csapattag. Értem. Jó, tehát akkor erre kell 3. Arra megnézni, hogy melyik a jó. Mondjuk 3-3 az 6. Ez egyelőre még jó, úgyhogy ez nem kell, összesen akkor 9-nél járunk. Ez is jó így. Ez mindegy volt. Egyelőre úgy tűnik persze. Ez is jó így. Van, amit még ugye nem éltünk át. A leugrás. Őt elengedni. Ez egy kicsit bonyolultabb emlékpáros volt, mint az előzőek. Vagy az eddigiek. Jó, tehát ha ide vissza akarok jönni, alsó hangon kell 9. Chernobylite a mostani emlékekhez. Aztán valami másért kell visszajöjjek, ami új dolog. Akkor az még plusz 3. Tehát most egy darabig kéne Chernobylite-et gyűjtögetnünk, nem pedig ide visszamászkálni csak úgy. És akkor az egy nagy kérdés, hogy Olgánál vannak-e a cuccaink.